Szevasztok gamerök, visszatértünk. Elméletileg elindultunk. Folytatjuk a Last of Us-t. Nagyon jó érdekes részek jönnek. Nem hiszem, hogy ma befejezzük, de megnézzük, hogy mit lehet tenni az ügy érdekében. Itt a menü. 4 másodperc, gyorsan még néhány beállítást elvégzem. Hogy tudterályos, mutterályos legyen minden. Kicsit türelmet. És indulunk tovább. Jó. Oké. Itt vagyunk. Nézzük csak tovább akkor a dolgokat. Mit gondoltok? Oké. Na. Hát lesz mit kivágni az elejéből, hogyha ki akarjuk vágni az elejét. Szerintem egyedül is vagyok. Endure and survive, right? Ne. Endure and survive. Right. Oké, na menjünk. Itt hagytuk abba. Jó. We're almost there. Mindjárt ott vagyunk a hídnál. Oké. Tök jó. Nézzük, valami lutocskát elfagytak-e? Nem, be miért? A sarokba ott lenn? Nézzük meg. I stayed at a place like this, back in the Boston QZ. No. Kuka? Semmi. Csak a szoki. Hoppá! Beszélgessünk Elivel. Military preparatory school. Yeah, nice way of saying orphanage. I wonder what happened to all these kids. This place has been out for a good stretch. They ain't kids no more. Meaning they're either hunters trying to kill us, or they're dead. Or they got away. You don't believe that. I believe in getting out of this city. Come on. Nézzük csak, hogy... Annyira jó. Hát ebbe sincs sokkal több, bassza meg. Patha, merre menjünk? Van velem valaki? Nincs. Jó. Erre akarsz menni? Akkor megyek arra, körülnézek. Hát, mert te biztos, hogy itt akarsz hagyni lootokat. Eli, ismerem a trükkheidet, te lány? Mondtam! Tudtam, látjátok? Megmondtam. Megint beteltünk. Olyan hogyan? Várjál? De csak egy ilyen mindegy, rakjunk rá. Egyre legalább többet. Kurta farkú meleg malacozta, bazd meg. Ragasszol... Kurva életbe. Hát ez van. Let's go through the alley. Menjünk, menjünk. Oh, it's that fucking truck. It's Lőnek. alright, just keep your head down. Keep going. I don't know, 20? Try 25. Bazd meg, vannak páran. Úgy nézem, páran ott vannak. Milyen a hang, gyerekek? Mert állítottam amúgy egy kicsit a hangon, mert a játékot kicsit feljebb húztam, mert a tegnapi felvételnél így visszanéztem, és egy csomó olyan hang, amit én hallottam, azt a videón nem hallottam vissza. Szóval, ha ezt... Jó a hang? Sír.
Nem lesz jó ez a stukker szerintem, bassza meg. Erre kéne váltani, mert bénán lövünk. Van ilyenünk? Van. Jó. Hányan vagytok? Arra lehet menni. Nem cseréljük. Azt hittem már valami jó kis szaftos lútocska. Ó, na ott a látjátok? Na, ez. Ez már jó. De most nem ragasztózom be végül, mert sokkal lesznek. Bárzik nem emlékszem erre a részre. Te, Eli, ne lövöldözzél nekem itt. Na, a király hallani, akkor jó. Na, ez hiányzott nekem tegnap. Meg a korábbiakból is, csak akkor valahogy még úgy nem volt. Meg sok máshol volt a fókusz. Azt a kurta! Majd megijedtem! Ott is jön! Vagy van? Melyikkel kezdjük? Kezdjük a kintivel? Kezdjük a kintivel, nem? No, nem, mert az nem. Eli! Útba vagy! Hoppá! Hoppá, hoppá! Gyere, papa! Gyere! Oh. Jaj, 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 Mónika! Gyere, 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 gyere! Innen megyünk akkor. De ezek miért vannak ennyire együtt? Hát komolyan mondom, ki vagyok akadva. Bazd meg, hát csak a kinti... Nem tudom. Tanácstalan vagyok, gyermekeim. Ezt csendbe elkapjuk. Kérdés, hogy észrevette itt mögöttem, mert itt hallottam, hogy Jó, ez elfeküdt. Betelt. Valahonnan nagyon figyelek. Eli, menj arrébb, menj arrébb! Bazd meg, hát észre... Na, kurva anyád! Hát ezt a balfaszt! Láttátok, hogy mellé lőttem? Kurva életbe! Ezek ilyen kis köcsögök, akik engem meg akarnak ölni. Baseballütő! Adjad! Na várjál, most ott vagy. Elég szar helyre bújtunk be, hogy őszinte legyek. Azaz. Otta. Jó papához, gyere ide lőszer. Oda! Lőtte! Hogy látott az? Na, figyeljünk, nézzünk körül. Csak nyugodtan, beszéljük át. Kéne egy ilyet rádobnom erre a kis köcsögre. Nem emlékszem, hogy lehet kicsinálni. Nothing I'm doing is putting a dent in that damn thing. Picsába. Merre kéne menni? Van ötlet? Srácok, van ötlet, merre menjünk? Nem emlékszem. Előrébb jönnek mi? Most nem látnak, nem tudják, hol vagyok. Picsa! Gyere, Pucsi! Dögölj meg! Ez meg, elkaptunk egyet. Jó.
Ott is bújik még. Becsáros! Hé, el vagy kapva, barátom! Állj föl! Béna! Rossz gomb! Ez nem dobott el semmit. Eli! Bukj le! Nincs. Oh. Árazzál, fiú! Merre menjünk? Merre menjünk? Merre menjünk? Szóval. Nézzük meg erre. Hopp. Meg tudjuk csinálni. Hát végül is ki tudjuk kerülni, mert azt a kocsit azt én nem tudom kicsinálni, hát biztos. Arra be tudok? Nem hiszem. Gyere, Eli! Gyere! Ott már lődözhetsz, bazd meg, ott ház van, hát mit lődsz? Hülye! Azt meg nem figyelted! Kurta farkú, majd malacoszt a bassza meg. Nem dobott-e semmit? Món? Kilőtt. Ott. Eli! Gyere már onnan, hát te lány! Hát nem igaz, hát ott veszélyes! Nézd meg a buzita. Headshot! Ez szép munka volt, ez iparos munka volt, barátaim. Jaj, az is közel volt. Na, gyerekek, hogy megyünk tovább. Szóval. Át kéne futni. De megnézzük, hogy... Eli, nem látszott valami lootot? Nem, mi? Én se. Az a baj. Abba több van. Futás! Jó, véd az autó. Adjál valami... Be van kelve. Eli, ne szaladj annyira előre, hát ott még lehetnek. Bazd meg. Kurva életbe. Kibaszott tankjukba. Vagy nem tank, ez ilyen harckocsi. Vagy pontosak legyünk. Azt hiszem. Ha nem, akkor meg szóljatok. Nem, ja. Eli, nézzük, várjál még, annyit megnézzék, Elikém, hogy ott már nincs semmi, ugye? Nincs. Nem jön. Nagyon közel hallom az autót, menjünk. Fölött. Vannak itt? Halló? Jó napot! Halló? Csótányok, az van. Megitták a kólát! Kurva életbe. Na jó. Lehet a fényen nem kéne mutatni, hol vagyunk. Bár nem hiszem, hogy ez bele lehet. Luti! Ez is be... Miért ezt adod, amiben tehet? Miért nem olyat, ami nincsen? Teljesen ki vagyok. Az is be van. De nézzük meg, hogy tudunk-e valamit rakni. Csináljunk egy ilyet. Az jól jön. Az be van te. Várjál! Egy ilyet eldobtam! Akkor ezt föl tudjuk venni? Jó. Meg egy olyat is? Na, álljál meg. Hogy van? Egy ilyet is csináljunk. Egyet elhasználtunk. Mert ugye hát... csak ügyes voltam, mint szoktam. Na. Ahogy szoktuk. Ahogy szoktuk. Fölfelé! Futás! Úgy jó. Elveszettek minket, jók vagyunk. Eli, gyere már! Eli, hol vagy? Mit tökölsz? Ott, látjátok, ott be kéne mászni az ablakon.
Mert ott van Luti. Ember? Ember nincs. Jó. Azért ki van készítve a papírzsepina? Bocs, szarpoén. Mit üttegetsz itt már? Joel. Az kell. Az kell. Ha láttok ilyen gyógyszereket, meg ilyet, mindig szóljatok, ha valamit elhagynék. Simán benne van, hogy elhagyok valamit. Pedig az fontos. A fejlődés szempontjából fontos. Ollocska. Jó. Becsukta. El is indíthatjuk a mosogatógépet. A kapszula benne van? Ütő? Na. Csak rohadt hús. Jó van, semmi baj. Több más nem volt itt, mi? Pillanat. Na, menjünk tovább akkor. Üde magas, bazd meg. Oda át ki... Aha. Na most itt kitér iszonyos. Mert én az vagyok. Én képes vagyok egy ilyenbe beleszédülni. Megvan a Pókember, azt hiszem nincs az út, hogy a faszom tudja. Az első Pókember film a izéval, az MCU-s sráccal. És amikor megválsz a Washingtonban, azt a tornyot, na hát bazzeget, ott beszartam. Amikor ott lenézett, tudjátok, és a kamera így befordult. Olyan szinten. Hát ugye, fú, azonnal. Na. Ne bántsad Eli! Állj! Joel! Állj! Look! Leave him alone. Okay. Easy, son. Okay. Just take it easy. Mi is? It's all right. Jogi. You're not the bad guys. Jogi. Lower the gun. Rendben vagyunk, jobban vagyunk. Man, you hit hard. Yeah, well, I was trying to kill you. Yeah, I thought you were one of them too. Then I saw you. If you haven't noticed, they don't keep kids around. Survival of the fittest. You're bleeding. It's just nothing. I'm Henry. No. This is Sam. I think I caught your name was Joel. Yes? Ellie. How many are with you? They're all dead. Hey, we don't know that. Mm-hmm. There were a bunch of us. Someone had the brilliant idea of entering the city, look for supplies. Yes. Those fuckers, they ambushed us, scattered us. Now it's all about getting out of this shithole. We can help each other. Ellie. Safety in numbers and all that. She's right. We could help each other. Persze. We got a hideout not too far from here. Be safer if we chat there. Menjünk akkor. All right, take us there. Follow me. Sorry about the whole gun thing. Don't worry. Várjál, Sam, vagy Henry. Sam a from? gyerek. All the way from Hartford. Really? I heard some bad Nézzük stuff going körül on itt down there. is. Yeah, the military abandoned the zone. That's why we left. Place probably looks like this by now. Durva minden itt, hogy nincs itt semmi. Mérleg, most ne álljunk rá még, srácok, nem vagyok versenysúlyba. Nem arra, én körül akarok nézni. Gyerekek, nézd meg! Itt hagy, ezt most itt hagynátok? Komolyan? Kis könyvet... Hát, megértem, le van tittázva. Mindegy, rakjuk el nekünk, jó lesz. Jó. Jó van, gyerekek, fejlesztettünk. Na, most látjátok ezeket a sok csavart, meg mindent itt hagynánk. Hát ez hihetetlen. Itt hagytunk, ott, na, Nem úgy vagy az. Kis építőkocka? Nem? Elefánt? Eli? Nem? Nagy lány vagy már? Menjünk akkor.
We gotta be careful. We're right next to one of their lookout areas. Ó, oké, értem. Jó, nem kihozható nyilvánvalóan. This is just you and your daughter? We're not related. We're more like, I promised someone I'd look after her. Yeah. I can appreciate that. Forgok itt mint... Körülnézünk ott is. Ne siessetek, jó? Nyugodjatok meg. Mindjárt bemegyünk. Picsába. Hogy mindig el kell egy ilyet használjak. Tököm. bingo. Oh, na. Jó. Gyere, papád. Jó. Ebből lesz jó kis fejlesztések. Láttam ott az asztalon is, ne izguljatok, láttam. Jó dolgok vannak itt, van bőven. Na. Lemezek. PS nincs. PS. No. Jó. Jó kis paytail ház. Jó. Na, Eddie? Képregény? No. Oda nézza. Ott a képregény, tudtam. Ellie, I think I found another one of them comics you've been reading. All right. No. Jó. Jó kis 2.0. Rongyocska. Gyogyó. Jó, az is jó. Menjünk be a konyhába. Valaki még azért azt a lemez menekülés közben ki akarta venni. Oké. Nagyon jó. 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 Jöhet. Na. Van pár nem tiszta tányér. Na jó, mehetünk tovább. Menjünk. Harry, vezess. Megijedtem a tükörtől egy pillanatra. Nincs semmi, jó, menjünk. Wait. Everyone be quiet. Get away from the windows. They're gone. Man, that fucking truck. It's been hounding us ever since we got in this damn... Sam, what are you doing? Nothing. Get rid of it. My backpack is practically empty. What's the rule about taking stuff? It weighs like nothing. The rule. What is it? We only take what we have to. That's right. Now come on. Jó, hát. How far is this place? We're close. Azért mi meg beraktunk egy képregényt, érted? Na, mi van, Eli? Te is elpakolgat? Elrakta a játékot? Elrakta a srácok a játékot. Jó gyerek vagy, Eli. Jó, kedves gyerek vagy. Ügyes, okos. Hunters. Bassza meg! Shit. Furta meg a mindenit. You watch our back. What'd you find? Sam, Nothing. stay with her. Looks like someone was up there, Okay. but they're long gone. Where are the others? Nincs loot. They wanted to give it another once over. Make sure we didn't miss anything. 3-an vannak. All right. Keep an eye out over there. Nézzük meg innen. Hopp. Azt hittem, hogy vannak lootok. Majdnem beleszaladtunk. Jó, most. Előrébb jövünk kicsit. Ó, bassza meg. Bamme! I got your back. Nem! Lövő! A kurta! Eli, hogy fedezel minket? Hát nem igaz.
Igen, hát mi fölpakoltunk mindent. Not bad, old timer. Azt azért fejbe kaptuk rendesen. Én úgy nézem, azt teribe. Come on. No. Up on this truck. Jó. Akarom kérdezni, nézzétek reggel a Formula 1-et? Kínai nagy díj volt? Valaki? Nem? Csarkulcsot miért nem rakom el? Hát ütni jó lenne. Ugye? Nem hagytunk el semmit, remélem. Shit. More guys up there. Pazd meg! Földobjunk egy oda bombátot? Nézzük meg, hogy működik. Egész jól. Headshot! Jó van, kezdek belejönni. Ne, ezt elkiabáltam, meg kurvára nem. Ne higgyetek nekem. Az mi vér? Akkor csináljuk egy ilyet. Nem baj, ha van még. Tárazzál, rakja csak be. You sure it's safe? Being so Aye, aye. close to them? Más nem I'm the one volt? with the key, man. Nem láttam. Where'd you amúgy. get that? I killed one of them. He won't miss it now. Everybody through. It's back here. Jó, elhiszem, hogy ott van hátul. Én meg azt adsz, hogy ott van valami jóság. Valami felvehető cucli. Ugye? Lucas Riasse. Rakjad már el. Semmi. Kurva életbe. Menjünk tovább. Ez mi ez? So, how old are you? Me? 14. And How you? old are you? The same? Oh, you're 14, huh? I'm close. All right. I am. Na? Jó. Semmi felvehető. Az annyira nem jó. Pedig tudnám értékelni lennének dolgok. Örülnék. Oké, Here we are. Itt vagyunk? Okay. Welcome to my office. How long have you guys been holed up in here? A few days. We found a bit of food, though. Here. Blueberries. Found a whole stash of them. You want some? No. Hey, man, relax. We're safe. So why haven't you left? Been waiting for the right opportunity. And? Here. Check this out. Look at these sons of bitches. Every day they congregate down there.
guarding that damn bridge. Oh. Come nighttime, it's down to a skeleton crew. After sunset, that's our window. Most of them gone, sneak right past them. That could work. Oh, it'll work. It'll definitely work. Na, maga biztosak vagyunk, Wow. de ez nem baj. All right, ready? Ow! A blueberry hurt you? It's been a while since that boy even cracked a smile. She doesn't seem bothered by all this. So where were you heading? Heard the Fireflies are based out west somewhere. We're gonna join up with them. Something funny? Oh, it just seems like there's a lot of people putting their stock on the Fireflies these days. Yeah, maybe there's a reason for that. So you don't know where they are, and you're just gonna drag him across the country to find them? I tell you what, how about I worry about my brother, you worry about your girl. Easy. We're looking for the Fireflies, too. This is us. There's an abandoned military radio station just outside the city. Any survivors from our group, they're supposed to meet us there tomorrow. You and your girl, you want to join us? It goes down tonight. I guess we best rest up then. Pihenjünk akkor mi. Induló van. He says it's time to go. Jó lesz. No, we're gonna be moving fast, okay? So no matter what, you stick to me like glue. Like glue. Like glue. Got it. Good, good. All right, y'all ready? Yeah. Okay. All right, y'all stay close, okay? You tried this before? Yeah. That's comforting. Relax, old man. Nem hagytam el semmit, Hope you srácok, move ugye? away. Nézzünk be azért a raktárba, a raktárak jó helyek? Mondtam, hogy jó helyek. This way. Jó, jó, arra megyünk. Ajaj, fönt nézzük meg, a lépcsőfordulóban van-e valami. Időelbaszás. Azt találhatsz ott? Na. Menj már, bazd meg, hát tökömet. Tökölsz. Okay. Let's try to take him out quietly. Oké. Hey, I'll follow your lead. All right. Utánam! Nem jó ötlet. Hey, how you doing? Én általában a gyilcsatákat kedvelem. How's it looking out there? Nem lehet. We put down some infected. No sign Várjál of már. those tourists. You think they're still in the city? Yeah, they're still Mit baroktengézett, pazarlod itt azokat? You got moves, man. Got him. Okay, everyone move up. Na. Semmi nincs itt. Nem láttatok semmi. Fölvehető dolgot. Esztrel? Oké. No. Jó, ez most nem arról szól, hogy lootoljak, értem. Itt vannak fertő kattagók, kicsit ijesztő lesz. Főleg, hogy ezek lőnek mindenre, ami mozog. Hey, you hear that? Clicker! Yeah, I hear it, but I don't see shit. Passz. Hold up. There it is. There. I see him. Elintézi meg a ugye? Nailed it. Jó. You see that shit? Not bad. Semmi.
picsába! Tömú csingójá! Oh. Jönnek a hátul, az nem annyira jó nekünk. Na. Lőjétek már, hát hallom, hogy jön. Jó. Ó, basszeg. Na. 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 Lelőttétek. Ah, yeah. Shit. Did you see that? Hey, come out. Whoa! Picsába, meg fogunk halni. Mi van, Neo? Hát hogy ugrasz el? Kurva életbe. Hát bazd meg, elugrott a lövés elől, láttátok? Nem Matrix, bazd meg. Baszom. Még csak téglám sincs, hogy hozzápasszam. Hold on. There it is. There. Ne nézd már erre, öreg. Arra fele. Nailed it. You see that shit? Not bad. Na gyere ide, fiatal úr. Erre fele, gyere. Köcsög. Ez az. Ez szép. Jó. Csak arra kéne. Miért ne? God damn it. In front of you. Ez az, ez az, ez az! Ó, jó. Hát bazd meg! Több! Az ki? Kiszaladgálott. Bazd meg! Kurva életbe! Hogyan jöttek ennyien? Kialudtak a fények, a faszom, hát honnan látnak, bazd meg? Ó, hogy megint innen! Nem jó így. Tököm. Hold on. There it is. There. You see that? Hey, come on out. You're dead, asshole. Anyát picsája, az. Nem állít. Don't lose him. Hát picsába! Edd már előbb!
Béna, bazd meg. Komolyan, hogy... Fú. Árazzá. Bénázok, bazd meg. Forduljál már meg, bazd... Fú. Hold on. There it is. There. Nem. Ott. Arra fele. Úgy. Úgy. Woo! Nailed it! You see that shit? Not bad. Szép volt, szép lövés volt, barátom. Te meg sétáljál ide felém vissza. Jó? Na gyere. Gyere már. Ott arra figyelje, úgy. Szépen szépen. Elintézte. Oké. Azt ott szépen chatben kikapcsolni. Hát azt szépen mellé ütöttél, fiú. Úgy. A kurva anyádat. Tudod, kire lődözzé? Bazd meg! Like this asshole. Got it. Na gyere, ugorj inkább ide le! Vállald! De most hol van a Harry, bazd meg? Hát nem fedez? Kurva életben, hol vannak még? Ó, a gyerekek ott bújnak. Kurva anyádat. Parahangjuk van ezeknek a köcsögöknek. Nem az embereknek, hanem a kattogóknak. Jó, hát gyerekek, ne így csináljátok, ahogy én, mert ez... Hagyjuk. Balfasz. Mindegy, hát ez van. Reméljük majd itt lesz minden. Árazzuk be. Jó, csináljunk egy ilyet. Henry, give me a hand with this. All right. You ready? Akkor kapár! Gyerünk, gyerekek! Zárd be! Oké. Csak nem jönnek be. Wait. Hey, they're over here! Kurva. Oh no. Ó, bazd meg! Got him. Szép Come on, munka. everyone. Legalább egyet leszettél. Keep your eyes open. We ain't out of this mess yet. Na gyere. All right, check it out. We're good. Sam, let's go. All right, kid, come on. There you go. Come on. Oh, shit. Hurry, hurry. Ellie! Got you. Okay, we gotta get him up. I'm sorry. We're leaving. What? What's this bullshit? Hey, now! What the Na, fuck, Henry? bazd meg. One more time. Punch it. We stick together. Joel, come on! Menjünk arra.
Jó, hogy nem tudnak lőni úgy, mint a romosz. Állj meg Eliát, itt vannak dolgok, amik ellenek nekünk. A hosszú távú túlélés érdekében kicsit körül kell néznünk, nem rohanhatunk. Hoppá! Villany leolt. Az jól jön. Más nincs. Hol vagy? Ó, hát pikpak. Gyere! A pult mögé, hát miért nem? Joel, húzd már be a pult mögé. Fel is fedeztek. Hát ez mellé ment, barátom! Ó! Adjad ide! Csere! Eli, bukjál le, mert baj lesz. Várjál. Egyedül van? Hát ezt elintézzük így. Gyere! Itt vagyok! Halló? Nem kell félni, nem fog fájni. Gyors lesz. Előbb fejbe basszak egy téglával, aztán meg agyonütlek. Úgy. Mondtam. Search the area. Did you just see me? Good job, kiddo. Thanks. Oh. No. Ezeket a golyókat, amit miért, ezeket is jó lenne elvinni, mert dobálni jó. Szerintem. De a fejlesztők nem úgy gondolták. Oh. Ja, most menni akartam el. Értem. De jó. De én még körül akarok nézni, van-e más? Nincs. De várjál. Most ezt annak akarja lenni neki pont? Hanem minek? Hova másszunk föl vele, bazd meg? De itt föl tudok mászni vele. Nem nagyon most a fasz van. Szerintetek merre kell mennem? Vagy mit csinálják most? Kicsit elvesztem. Az... Ah, hülye gyerek. Baszd meg! Futi van! Gyere! Eli! Bazzeg! Ez nagyon-nagyon fókuszba tart engem. Óha.
Baj van. How many bullets do you have left? They're gonna kill us. What other choice do we have? We jump. No, it's too high and you can't swim. I'll boost you up, you run past them. You'll keep me afloat. Ellie! No time to argue. Ellie! Damn it! Ah! Az fájt szerintem a hátamnak. Nem tudom, ti hogy vagytok ezzel. Szerintem neki is. Henry! He's awake! Hey, you. Milyen kis kedves. Okay. See? What'd I tell you, huh? He's good. Everything's fine. You know, Sam's the one who spotted you. You guys are taking quite a bit of water. Erre a részére Henryékkel, hogy itt szarba hagytak erre, mert nem is emlékeztem. He's pissed, but he's not gonna do anything. You sure about that? Stop! Joel? He left us to die out there. No. You had a good chance of making it, and you did. De ezt csak tippelted, bazd meg. Putting him at risk. Stay back. If it was the other way around, would you have come back for us? I saved you. You saved me too. We would have drowned. It's fine, us. I'm okay. Okay. Hát egy kicsit az. You know, for what it's worth, I'm really glad we spotted you. Na menjünk. Now, that radio tower, it's on the other side of this cliff. Okay? Place is gonna be full of supplies. You're gonna be really happy you didn't kill me. Ajánlom, bazd meg, mert kicsit Hey, we're gonna kifogytam. search this area. Nincsenek See olyan what we come up fegyverek, with. vagy töltényeim. A hajóban van valami? That was intense. Vagy abban a csónakban? You cool? Van bizony, fénylik. Yeah. Let's go find that radio tower. Ott mi? Ott mászott valami? Yeah. Mi rákocska? Hey, don't worry about it. We're fine now, okay? You gotta believe me on this, Sam, all right? Hey, maybe we Jaj, can hát find ezt szarjak something in meg that kell boat over nézni. there. Way ahead of you, kid. Mi van a bajom? Na, ki lakik benne? Jaj, de tetszik, ott valami van már. What? Képregény, hát kurva jó, Well, it's bazd a meg. little bit different in the water. One step at a time. Na, ez az. Ennyi? Jó, hát itt még egyelőre nem. Lemegyünk, majd nyugi gyerekek, csak félek lemenni. De hogy van ott valami pufók. Vagy ilyen kattagó. Jó, egy tárgy készítése. Danke. Csináljunk egy ilyet is. Amandó vagyok, mit szóltak hozzá? Hát ott nem volt semmi. Pedig én tartottam tőle. Na gyere, Eli! Mik vannak itt? Azt add ide. Az nem kell. Jobb van. Can't go this way. Nem baj. Szép nagy ez a bója. For a second there, I thought you might shoot him. Yeah, almost did. Igen. They're all right. I think it's good to have him around. I think you're right.
Megyünk, Jogi. Did everyone have boats back then? Hey, Ellie! Yeah? I think we found something. Let's go see what it is. Na nézzük. Hey, I bet this goes all the way through. Mm-hmm. Give me a hand with this. All right, same time. Come on. Let's do it. Na gyerekek, Come on, kids, go. You go in. Okay. Gyere már. Jó, sötét van. Hey, flashlights out. Sam, stay close. Someone's finally learning. De para helynek néz ki. Which way? Joel, we should see what's over here. All right, we'll check this side out. Eli, örülök az ötleteidnek. I'm not a fan of this place. Me neither. You ain't got much of a choice. Én is rajongok. Kurva sötét van megint, bazd meg. Na, add már be. If you can get it open, I can crawl through and clear that door. Oh, yeesh. That is a Jó, big rat. nagy patkány volt. Jó, jó. Szép. And voila. Voilà. Jönnek a zenék. Do you think they'll join us? All the way to Tommy's? I don't know. We're just gonna have to see how everything pans out. Onnan nézzük, milyen kis szöveget kapunk. Hát sok hagyjuk. Nem tudom fölvenni. Ennyi? Hát akkor menjünk tovább. Nem baj. Voltak dolgok, az a jó. Ó, ma csak sötét van. Hey, this way! Looks like there's a path up ahead. Right here. Ma csak mód sötét van. Gyertek. Jók a hangok. Csak azok a... Can we get out this way? Nah, there's no way to reach that. That makes two sense. It's jammed. All right, Joel. How do we get across? Guess we gotta figure something out. Nyilván. Hey, this thing's on some kind of track. Maybe there's a way we can use it. Look, a generator. Úgy ám. Csak kérdés, hogy én föl tudok-e ugrani? Nem. Nem látok valami ilyen... Nem, nagyon nem tetszenek a hangok. Valami cuccos, amire el itt rá tudom rakni.
Hogy átjöjjön. Arra. Hol van generátor, Eli? Azt ott szembe látom. Még egyszer megpróbálom. Úgysem megyek semmire vele. Y'all wait there. Nagyon cukik a hangok. Csős, Torci, mondd már, merre kell itt menni, bazd meg, nem találom az utat. Mi jövök rá, bazd meg. Ide valahogy át kéne hoznom Elit, hogy beindítsa azt a szájba baszott generátor. Szerintem. Esztre, látsz valamit? Kurva jó. Mindjárt rájövünk. Csávó is mit fasz néz. Víz alatti akadályt. És mi a faszom az a víz alatti akadály? Kurva életbe. Meg is fulladok, bazd meg! A faszom. Mikor megtaláltam. Mondjuk a játékszót.